Azt mondja. Valószínűleg de szép ez a játék innen föntről, te jó Isten. Amit találtál tetőn. Csak körbenéztem. Rómeó. Van kilátáson rendesen libabőrös láttam. Lemegyek lentre. Kurva szépen néz ki ez a játék. Lent nem beszéltetek senkivel. Nem. Egy ember ránk szólt, ez a Worker Bernier, hogy ne használjuk átsajtót. Mert Meg itt nem lehet lopni se. azt figyeld, ki van ott másik tetőn? Kodi, figyelj! Figyelj. Figyellek. One more mark, then we can go. Nagyon szép ugrás. Hát így mekkorát ugrik ez a szar? Ez valami csalás, valami mágia, vagy csak jó, Nem, jó, jó, jó. Én simán ekkorát ugrok. Azért az kemény, hogy onnan átugrottam. Szerintem én vagyok a be. Szedívcsó. Rólolok újra. Úgyis szar lesz ez is. Itt Nem. fight lesz, nyugi. Nem, én stealth vagyok, itt kihallgatom, itt ezek most valamiről beszélnek. Nagyon durva. Stealth-ben maradtál mögöttük. De dobókockával dobtam akkorát, hogy most stealth vagyok szerintük. For the master. It's for me. Addig én I leülök want a itt lent. beating heart there, ready for me when the mass is complete. And we're finally granted our freedom. After 200 years of rats, I think we deserve a real drink. There is no time. We are expected back at the palace. Relax. The Black Mass won't start until Master drags Astarion from whatever hole he's hiding in. We have time to find one more person. Well, hello, beautiful. Aren't you a sight to behold? You must excuse my brother. He forgets that we have a very pressing engagement. You must excuse my sister. Ez ilyen vámpírmókusok, vagy mik ezek? Valószínűleg igen. You look Mert ugye az like első két someone foga volt who hegyes a knows csajnak. party. There's a celebration being held in the palace of Cazador Zar. Why not join us? Mindenképp. Szar. Cazador szar. Oh, great! Jó van, ott Ali. The palace looks out over the lower city. You won't be able to miss it. Forgive us for Eldert not kéne escorting you megkeresni, there, nem? but my brother and I must attend to another matter first. Yes, dear sister, I know we have places Biztos to nem be. csapda. We'll leave once our good friends here have departed. I look forward to seeing you at the palace, though. It'll be a once-in-a-lifetime experience. Hogy hívja a I véred. promise. Just think. Soon we'll feel the sun. Jó, hát itt keresünk nyomokat úgyis, nem? Tárko már hova ugrándozott? Jó, vagy itt ülök, Lent ülnek a flop house-ba, de nem beszélgettetek senkivel? Én ülök Hát itt. néztük a Come to tiédet. Baldur's Baldur. Gate, he said. Néztük. Jé, jól van. A pirossal beszélgettem. Akkor mégiscsak. Sir. Oh, Valaki a tiéd előtt. apologies. Thought you were someone else. Mondtad neki, hogy I found a dwarf corpse hidden upstairs? Nem, Way nem upstairs. azt. A másikat mondta neki, hogy pont egy ilyen piros dwarfot keresik, de ő nem dwarf, hanem halfling, azt mondta. Oh, Szóval az nem jó. dear. Nagy sértés. Dwarf. Elmondtam neki. Theo. One of Mamzell's girls from Sharess's caress. Been gone for a 10-day. Smiled as Én wide be as fogok the menni wide. egy házba, szóval lehet, hogy csata lesz. You don't suppose the murderer... Oh, goodness no. Van Rafael. It's too horrible Ó, to őt nem imagine. szeretjük, vagy őt szeretjük? Ő ki a... Rafael. I better lay low. Lower than low. Under low. Érdekes. Beszélek a Griskával. Word to the wise. Give that ill-mated temple a wide berth. Rude buggers. Certainly not bringing my trade there again.
Does that excuse being rude? Excluding folk? Come off it. They wouldn't let me in. Spouted some tripe about my sort and absolutist murderers. Only one. So did I. Hát ez a Let me tréden show lehet. you. Mit árul? Hát vannak nála nagy potik. Akarunk, meg van Thieves Tool, Disarm Kit. Van nála Potion of Flying. Akartok ilyeneket? Hát a poti az mindig, heal poti az mindig olyan. Hát Van ja, egy csak nem tudom csomó mennyi nálam. pénzünk van. Nyugodtan elkölthetett Nem heal ennyi, mert potira. minden el van kötve a campbe, és sose adjuk el őket. Szóval megy. Ja? 230 gold, egy nagy poti. Várj, itt van a itt van a nyomozó ember. Az ki? Hát ez a repülő elefánt nyomozó. Ő vele kit keresni? Nem őt neki kell elmondani ezt a fifalas dolgot? You look famished, hun. How about some have a skeg at these? That should do you. Már nem tudom ezt itt fejben tartani, kinek kit Nem keresünk. tudja fejben tartani. Hát én meg se nézem. Nem találtatok akkor nyomokat, Darkoma? Már azt keresem. Csak tetőn te ugráltál azért, érzem. A hullával nem lehet beszélni? Megpróbálhatom, hol van? Itt, hogyha feljössz a lépcsőn. Létrán? Vagy... Aha, és utána a wardrobe-ba bemész. Megyek. Az ágy mellett. Hát elárul valami fontosan. Jó ötlet volt. The corpse regards you, lifeless. Vagyunk neki, hogy máshol van az asztal. Ide húzzuk neki, tessék. Murdered by my son. Hoppá! Csak arrébb húztam. The corpse remains silent. It does not know. Majd de hülye vagy. Hát hogy csak 5-öt lehet kérdezni, azért kérdeztem meg azt, hogy hol lehet. Most az, hogy miért ölte meg, az... mondtam, az is jó amúgy, de... Dwarf like me. Hopp! Hát akkor... Na... Red. Found his secret. My sweet boy. Why? Na, mi volt a széklet még, az belefér. Folk. Slowly. He liked it. The spell's power wanes. Hát You ennyi. can ask no more questions. Ő meg jó, hogy azt mondom a dwarfra, hogy pont egy ilyen embert keresek, aki megölt embereket. Hát akkor mehetsz le azt, Beszélsz lent vele? Beszélek. Nem tudok. Ennyit tudtam. Valaki jöjjön le. Valaki jöjjön le. Jövünk. Oké. Ott van. Gotta keep low. Nekem is azt mondja. Murderer. Gotta keep low. Murderer won't hear a peep out of me. Akkor lehet, hogy el kell mondani, de elefántnak.
Ja, lehet, ja. Azt Cody tudja, hol az elefánt, nem? Igen, gyertek. Várj, ezt itt megnézem ezt a könyvet ott a tetején. Igen, azt akartam mondani, hogy ott van valami. Semmi. Kicsit megvernénk Várj, itt ez a törpöt. log. Kicsit, hogy kell kicsit megvenni a törpöt? Hát először földhöz vágom. De itt kéne még valami klút találnunk, akkor... De hogy? Hát amúgy ezért kellene használnunk a flower key, csak arra írja. Nálam van a flower key szerintem. Hát de Ez azt tök mindegy elhasználja, hogy igazából, oda kattintunk, nem? Azt mindegy kb. Kinél van. Akkor valahol még nem voltunk itt. Legalább itt voltak mindenhol. Várjál, hogy hívják lent a piros csávót? Dashken Moliver. Miért? Most oldalt ez az ajtó amúgy nincs is nyitva hátul. Az nem is lehet ki. Nem Vannak engedi a chestek. idő. Blokkadek. Hopp, Mi nyitották ki? Megvan, megtaláltam. Hát itt nyomkodtam a locker chesteket. ja. A Gondoltam, hogy FIFA csak. chestjét. Itt van. Ja, és azért jöttem fel. Ja, aha. Ebből van valami, mit tudom én mi. Arany. Egy diary. Ennyi. Semmi. El lehet olvasni. Ön bizonyíték? -5 Buffalo Bill attitude. Kurva anyád. Ezt ki mondta? Lát vagy mi? Ja lát. Akkor nem tudom kivenni belőle. Azt mondja, nem lesz több warning. Akkor valaki vegye ki a lootot belőle majd, hogyha elment a Pisti. Hát, ha nem lesz több warning, az azt jelenti, hogy meg fog támadni, nem? Amíg nem tudom mit akar megtámadni egyedül, azt érted? Dobjam Egyedül- a ablakon? Ne. 95% az esély rá, hogy eldobom. Ne, de hát vedd ki a lootot, aztán Ja, meg hogyha ilyet akarsz csinálni, akkor először... attitűdöt. Először ki először... az ablakot? Hát meg először így rabolja ki, hogyha meg akarod dobálni. Nem? Ha megdobálni akarom, eldobni. A chestből ki kell menni a diary-t és elolvasni, mi van benne. Igen? Dark Omen. Hát igen. Hát na jó van, de Végül. most elment a csávó, most vett ki. Hát vedd ki, hát de te is be Ott áll mellette a Kodi. Nekem már -10 attitűdöm. Kivetted, Kodi? Kivettem. Na, kivette a Kodi. Na, olvasd el. Nem tudok olvasni amúgy. Azt tudjuk, de azért próbáld meg. Most hova rakta? Harper Jorn. Hát mondjuk Kodin annyi könyv van, mint senki más nevű, egy ilyen Igen. könyvtáros szerintem. Melyik az? Majd elolvasom. A new, mostly blank book with only a handful of diary entries. I have not written a diary before. Inkább elolvasom magamba, azt elmondom, mi van benne. Jó. De amúgy ezettől függetlenül egy másik küldjenek a izéje. Nem? Lehet, hogy mondjuk ebből kiderül attól függetlenül. Az a másik zóna amúgy. De azt mondja, hogy az ő gyereke, soha nem hagyta le a fészket ezelőtt, nem igazán érdekelte, és hogy akkor tudja, hogy vannak másik emberek is, akik öregek, és hogy itt élnek az anyukájukkal, de hogy ő sosem aggódott ezért, meg hogy nem gondolja azt, hogy a fia aggódott volna érte, és hogy de viszont ilyen másképp viselkedik, nem tudom, titkos bunkó, és Bassza. akkor... Ja. Ilyesmi van benne, semmi extra. Ez mi? Ez azután volt, hogy kinyomtad? Mi? Hát kaptunk XP-t, meg upgrade-elődött a Journey hát a Fifonról. elolvastam és x-eltem, igen.
De még mindig ugye azt írja, hogy investigate, és Igen, akkor mert az egy find the másik use. küldém. A Finder Stan Librarian Fifon az upgrade-elődött. tényleg? We found the Nem corpse látom. of dwarf code. Igen, we were told that she used to work for the Mamsel in Sherskares, ahol most Darkoman van, azt hiszem az a hely. Perhaps we should tell the Mamsel. Szóval az a hely az, ahol Darkoman most ott van. Én most az Ja, jó ördöggel van. beszélek De amúgy magával. nem csinálják inkább a main quest-et? Nehogy az Elder Darkoman itten most berobbantja a földrengést? Lehet, hogy is akkor hogy fog kiderülni, hogy mi van a Father Lorgannel, így. Jó, nem azért. Na, de az csak keresztül. Velem is már. Gotta keep low. That was no party trick. Somebody's missing. Can't you tell? That Illithid, you... Oh, calm. It's the reason you're in this predicament. And I'm your only way out of it. Indulge me. And at least hear me out. I'll admit, you've impressed me. I wasn't sure you'd make it this far. But no matter how far you come, you're still on the road to ruin. A road that leads directly to a confrontation with the Elder Brain. At best, it will kill you, and everyone else in this city. At worst, it will assimilate you, and you won't have enough free will left to even wish you were dead. You have the key to destroying it in the palm of your hand, though. Ajaj. Ajaj. Most mit mondjunk el neki? Very perceptive. Yes. I can give you the means to break him free. Ki van itt? Érdekes. To Illithids, yes. But despite your reckless embrace of the parasite and recent mutations, you're no mind flayer. Not yet. Orpheus would gladly execute the Emperor. But to you, he will be a friend. After all, you're at war with an Elder Brain. No. Orpheus is the only reason you're still alive. The Emperor is abusing the gift for its own ends. And it's doing the same to you. You're nothing more than the beast of burden that will transport it to the Elder Brain. An ox requires food, and the occasional beating to keep it moving. You are simpler. The Emperor's words serve as both carrot and stick. Perhaps it is true that Orpheus would ally with you against the Elder Brain. If he proves uncooperative once free, you may have to kill him. Azt akarod megtudni, hogy szabadítsuk ki Orpheuszt, aki be van zárva azért, hogy mi szépek legyünk az Elder Brain-nel szemben? Na, akkor megbeszéltük. Egyetértek. Van szerinted? Nem tudom. Nem I válaszol. won't stop you. De But kattingasz. time is running out. So, don't stay away for long. Hát szokásos, nem? If you see reason, I'll be here, Többiek léptek. waiting. Hát, To the moment the world ends. Hát egyelőre szerintem... Hát mindegy, el kell dönteni, hogy akkor most a Orpheust akarunk kiszabadítani, vagy ennek az Emperornak segíteni.
Ha már Mindegy, elkezdtük az mindegyben Emperor-ös megöljük izét, mindet, úgyhogy... amúgy valószínűleg az lesz a vége úgyis. És akkor senkit nem érdekel, hogy mi van Father Lorgannel? De elvisszük vagy elmegyünk a elefánthoz, jöttök? De elvileg itt maradt még valami klub, Várjál, azt... dumál azon. megint. Ki? Of course. I should have known the devil would come sniffing. The stench of impending chaos is irresistible to them. And what did he want? How interesting. No doubt he impressed upon you the need to do so. And what did he want in return for this knowledge? Hello. De jó lenne. Cserébe csak szar. Mindig, mindenhol. Eddig akartok gameszkózni? Nekem lehet elkenszolodom egy fél órára valamikor. Vagy vagy rájöttem a visszajoin a szélz, hogyha. Na, Syntax control. Na? Mikor kell elépned, AJ? Bármikor, csak kérdem. Jó, ha majd akkor tolja, amikor bármikor toljál. van. Ja. De amúgy itt mutatja még mindig a Father Lorgan-es Igen, cuccot. igen. Itt kéne valami klub Jaj. találni. Szia, András! Itt ezen az emeleten, ahol a izé volt, Fink. Ahol a láda volt, nem? Vagy lehet, hogy itt még egy láda. Várjál? Itt, nem, ezen az emeleten, ahol a wardrobe-ban, azon az emeleten. A legfelsőn, nem? Nem, hogy arrébb kéne itt pakolni, nem? Vagy várjál? Nem lehet, hogy itt... Pakolj ezt arra. meg kell nézni? Ez a Temple Plans, ezt nem lehetett megnézni. Tunnels were full of shapeshifters. Father Lorgan's name is written here too. Nem tudom, mit lehetne itt még amúgy nézelődni. De most ez a... Ez a Father Lorengeci meg a Brilgor volt a két izé, ugye? Akik valamelyik megölte a... Vagyis arra fogták, nem? Mondtuk. Hát ott van a izébe benne. Nem tudom, nekem nem nem Brilgor lém az- lettem úgy, de a izébe az van írva, hogy we spoke with Janis who believes Brilgor didn't kill Igen, Father Logan. igen. Igen, de hogy akkor... Ja... Mert a temetőben nem a Brilgornak a hulláját ástad ki? Hát, Igen, mi? lehet, igen. Igen. Visszamenjek. Visszamegyek, azt sem tudom, hol volt a temetőket. Hát azért mondom, visszamenjek én. De itt balra tudom, hol volt. Visszamegyek, hagyjad. Tudsz beszélni, hogyha úgy van, Ja, mondjuk, lehetett volna igen, beszélni ez hullával. így. Azt lootolni lehetett csak kb. Hát de azokat lehet azokkal is beszélni. Hát ezzel is beszélt, és ezt is lehet lootolni. De az egy benne volt a sírban, mint egy loot. Hát de fölveszed és kidobod, úgy értettem.
És Darkoman közben meg küldizget. Everyone who's És még paid a beszélget visit is, looks bazd meg, és nem De szól. nem szól egy szót se, persze. Aj, de jó az a game most. Ha egyedül akarsz játszani Darkoman, akkor szóljál amúgy. Amúgy is egyedül játszik, ő itt a főszereplő. Én csak játszok. Ti is játszotok. Nem, mi Együtt együtt játszunk, te külön egyedül elmész és szót se szólsz. Hát itt volt egy néni, aki kellett beszélni. Én meg Igen, de beszélgetem ezt is vele. így, ahogy most mondod, mint hogy itt volt egy néni, kellett vele beszélni, ezt nem Igen. tudtad volna mondani végig. Aha. Hm? Ja. Nem. Nem? Van itt Mi? kint egy bot, hogyha kell valakinek, a fáj a lába. Akkor mindegy. Én nem találok már itt semmit. Kijöttem a tetőre is, de itt sincs semmi. You notice some blood has pooled on the wooden floor. Úgy lehet újra kinyitani a gépe, vagy a gémet. Mert? Amit a konti kifagyott, azóta nekem laggol. Hát indítsuk újra. Tudsz így menteni, hogy innen folytassuk? Aha. Akkor újra. Aha, mindjárt elment, és akkor újraindítom, mert... Na, Már? kilépek. No. Szóljál. Jöhet az inv. Tőt. Én mondjad. Mi? Tölt. Jó. Nem csak írogat, Kodi. Hogy? Tudom, csúnyákat. Na, indulj. Hát megérdemled. Kicsoda én. Most meg, aha. Rólad írt csúnyákat. Jól van. Csak nekem. Invertem mindenkit. Bizony, Benny. Nem szeretem. Dark comment. Nem baj. Új, na. Na, benn vagytok? Yes. Bent. Én bent. Nem ez az. Ez kellett volna, tuti ez kellett volna. Itt meg is halok. Ez milyen jó már, nem?
Egy Mégsem. ugrás a halál. Ezt nem vette föl senki amúgy. Volt itt széttépett order. Tom. Megnézem már, lehet, hogy valaki fővett Igen, valamit. épp a leveleket nézem, igen, én is. Tuti ez az, bazd meg. Persze, hogy itt van Dark Omennél. Geci, hát oda... Dark Omennél volt végig, bazd meg. Micsoda Gyerekek. Hát egy levél, amiben benne van, hogy megölték Kitölt bazd meg izével. Bérgyilkosok ölték meg a Father Lorgant. Ott van nálad Bloodstained Parchment. Ráadásul Father Lorgan, Open and narancssárga Temple, is. Rivington. Igen. Még narancssárga is ráadásul, hogy ez Végig, hát valószínűleg fölvetted azt végig, nálad volt, csak nem tudtál róla. lehet. Itt van, még egy csomó mindenki benne van. Na tessék. We found the lair of, igen. Vissza kell menni vissza az investigator-eket. We perhaps we should warn someone. Ja, Valeria ott van. Itt szembe a házban. Ja, szembe, ja. Én lemászok a létrán. Persze, már szar. Szép puskás. Nem megyek ide a szembe. Cseresz karesz. Benne az emeletem van. Itt van a víziló, vagy mi az elefánt. Az investigátor, nem? Ah, jó, a Valeria. Na szeretnél te beszélni vele, Cody? Nem, beszélj vele. De te szereted ezt a vízilóvat, vagy mi ez? Te vagy egy víziló. Van neki pipája is. Another case closed, another bottle open. Huzzah to Valeria! Hang on a tick. I recognize that face. You were talking to Yanis after I left the temple. Nem igaz, mert én Bet voltam. she's put you out Amúgy to igen. Ugye nyomozó. Ja. Why must you busybodies insist on interrupting a perfectly good night? I know that look. You remind me of Devella. Fine. If you doubt my conclusions, out with it. What have you found? Hogy iszik, azt megmutatja? Nem mondom neki egyből, nem? Persze. A Baal plot? You as well? Devella's been harping on about Baal for months. Fancies herself something of an expert. I assumed it was just a bunch of conspiracy codswallop and fear-mongering. But she's been unusually insistent about this one, even for her. Fine. I'll bite. What's your theory? Úgyhogy jönteti bele tényleg. No need to wave documents at me. I'm already drowning in paperwork as it is. Constable Devella is going to be a real pain in the trunk about this. Since you seem Szerinted to hogy be jön ki a on szájába a a bor, Cody? closely similar wavelength, why don't you seek her out? She'll be at the Elf Song Tavern. Pipán Show keresztül. her the list, and I'll stay lehet. and form the fist here. Oh, and you'll need this pass. It'll give you access to the lower city. Na tessék, ott Hoppá. is. Igen, akkor Ah, így. milyen búzik. Well, what are you waiting for? You've a bloody conspiracy to solve. Ez jó Move. nyomozó. Ezt rának. Robert Cici. Most Rafaellel megint beszélni kell. Igen? Hát az van még itt közelben, ami küldi. Hát beszél valakivel. Hát csak tényleg. Szeretnél beszélni Rafaellel, Darkoban? Szeretném Nem. a... Miért nem? Nem beszéltek vele, eldöntitek, hogy mint akartok. Az igen. Kezdődik a... Én sem nem értem történetkénti sosem. megsértődés.
Nem sértődtem meg, hát ott bazd meg, hoztok már egy döntést. Hát jó, de előbb beszéltél vele, gondoltam, akkor miért ne beszéltél most megint te? Jogos. Most beszélj vele te. Don't mind if I do. Azt tudjuk, hogy miért adogatsz nekem ide minden kulcsot, meg mindent? Ki van itt? Hm? Hogy ne nálam legyen. De miért adogatod ide nekem? Ez most miért jó? Nem mindenkinél van? Hát úgy látszik nem, mert átadogatod nekem. Most tudom, hogy kell oda bemenni, ahol volt és beszéltél vele. Én fönt az emeletről mentem be, de már nyitva volt az ajtó, úgyhogy valaki volt ott De előttem. nem tudok oda menni, mert nem tudom, hol van a lépcső. Mert itt Én nincs lépcső. felugrottam, nem lépcsőztem én se. Jó, hát én nem tudok ugrani, köszi szépen a Itt ahol mondta. én jöttem. Gyere. Ide adja, ez fél kiló ide adja az összeset. Röhög. Bezeg, amikor én adtam neki a múltkor szarokat, akkor már nem ideges volt. Persze, de amikor meg Kéne a kulcsot. mindegy, inkább babatom, köszönjük szépen. Nem tudom, hogy kell oda menni. Ott pingeltem. De Cody már itt van, meg én is. Arra följössz, bejössz az ajtón, jobbra egy lépcső. Átjössz a hídon. Jó, mindegy amúgy, hogy mentek is beszéltek szerintem. Cody beszél. Vagy nem? Jöhet Cody. Mi? Én? Akkor csata lesz, készüljetek. Jó, Abba 860 élete van, úgyhogy mindegy. Cody, lehet, hogy kellett volna healelni. One more Igen. thing before we begin, though. Chattinget. Neked nagyon nem szimpatikus, ahogy nézem. Igen. For the first time since the Nautiloid, your mind is clear. It's unsettling. Most újra ugyanezt el kell játszani, mint az izé? Wouldn't that be exquisite? But no. I'm afraid the tadpole is still there. But I did shut out your other visitor for a while, so we can enjoy some privacy. The Illithid can't hear us. I'd ask you to be patient, but you've been patient enough. Now is the time to speak plain. I'll admit, you've impressed me. I wasn't sure you'd make it this far. But no matter how far you come, you're still on the road to ruin. A road that leads directly to a confrontation with the Elder Brain. At best, it will kill you. And everyone else in this city. At worst, it will assimilate you, and you won't have enough free will left to even wish you were dead. You have the key to destroying it in the palm of your hand, though. Megint? Most ugyanazt végigjátszok, ennek mi értelme van? Nem. Most In a másik ilyen. manner of speaking. But it's the one inside the prison that you need, not the Illithid, the Gith. I can give you the means to break him free. Mondjál, hogy kell. Múltkor úgy se tudtuk meg, nem? The Orphic Attól félek, hogy akkor meg már nem Most lehet update-elődött. visszakozni. capable of shattering the chains that hold A journal legalábbis is update-elődött. held securely in my House of Hope, even Jó, de az now. Emperor is azt kérdezte tőlünk, hogy mit adott volna cserébe, meg hogy meg hogy hogyan tudnánk kiszabadítani.
Ja, 3-as. Fontos. Isn't it just? And it's even more convenient that you can give me Na, igen. Ezt exactly szeretnénk what tudni, I hogy elmondjuk az want Emperornak, in nem? return. Mármint, hogy gondolom nem a Devil-lel akarunk lenni. I want the crown that dominates the Elder Brain. Érdekes. I have craved it ever since the arch-wizard Carsus created it, long centuries ago, and brought doom to the Empire of Netheril. That was the great age of humanity, and Netheril's flying sky cities were the apex of civilization. I was there the day it all fell apart. Entire cities plummeted from the sky, like angels with broken wings. The screams, oh, the screams. Hundreds of thousands of people watching in horror as the ground came up to meet them. It was not a happy meeting, and Carsus was responsible. Not driven by malice, but by ambition. He forged a crown imbued with all the powers of magic. A crown that would make any who wore it a god. Men cannot contain so much power. The crown destroyed its creator, and his empire fell with him. Carsus's folly, the bards and scholars call it. I call it hope. The hope of creating a better world, and the perils of unchecked hubris. I knew then that the folly of mortals could be the triumph of devils, and that I could use that crown to unite the Nine under one. Archdevil Supreme. Me. Fasza. Szép mese volt, köszi. I think you would make a fantastic. Nem jó az 5-ös? Úgyis azt akarjuk, nem? De, hát amúgy de. Én azt Hát mondom. Dark Omennek már nem kell, az úgyse neki elég itemje van. Mit rögsz? Kapsz egy pofont. Aha, ezt tudod, mi volt így. I'm Ha. sorry you were Aha. serious. Yeah. The crown has laid Hey. low all who attempt to Jó, harness akkor. its power. Arch-wizards, emperors, gods. It would tear you apart. Oké, akkor neked adjuk. Na jó, van akkor. Hát akkor... Hát igen, hát igen. Hát... I am no mortal, and I do not fail. Most nem szabad fejlegesíteni tovább. Nem élem. Úgyse mer megtámadni. The archdevil Mephistopheles snatched up the crown and squirreled it away in one of his vaults. He is not more than a frigid archivist. So much power and potential kept inert. He made a miracle into a museum piece. I raged. But only for a decade or so. Then I waited, ever watching for more than 1,000 years, for a mistake, a mishap, a misadventure. And these chosen, who have caused you so much trouble accidentally, did me a favor. They brought the crown back into play. Yes, it does. Especially when I see what a bloody mess they've made of their whole scheme. They must have raided Mephistopheles' vault. Impressive, I must admit. But they'll be dead soon. If you don't kill them, the Elder Brain will.
It doesn't have feelings in the way you'd understand them. But it seems rather angry. It is inevitable. When you destroy the brain, and you will because you must, the crown will be yours for the taking. And when that moment comes, you give the crown to me. In exchange, I give you the hammer now. A simple akkor ennyire transaction, hammer. it seems, but it's more than that. He's offering you an alternative to the mind flayer in your head. Take Raphael's deal and you could free Orpheus. With Orpheus free, you would have no need to rely on the Emperor. But Yeah. there's no guarantee that Orpheus would be on your side. And if you take the deal, you'll have to fulfill it. You'll have to deliver the crown of Carsus to the devil himself. He claims his ambition is to unite the hells, but can he be trusted to stop there? Do you trust him more than you trust the Emperor? Hát ez nyilván, ez nyilván. Ez. Nem. Tehát, itt annyi izé van, hogy mi van akkor, hogyha... I won't stop you. But time is running out. So, Már azt se értem, hogy az Orpheus Egyetlen miért if segít el you nekünk. see reason, Miután I'll kiszabadítottuk. be here, waiting. Right up to the moment the world ends. Na, hát... Na most kell beszélni az Emperorral. Ezt már Elmondani neki, eljátszotta egyszer a Dark Omen. Hát igen, de most el kell De most mondani sokkal neki, több mit mindent akar az megtudtunk Emperor. belőle, és upgrade-elted a Journey-t vagy 3-szor. Meg el Igen. kell mondani, mit akart. Igen. Konkrétan. Ja, és Várj. hogy beszélt az Emperorral a Azt Dark magától. Magától. Egyszer csak nem úgy kell szólt a beszélni hang a szerintem. fejembe. Nem kell mondani neki, hogy mit akarod a Devil, hogy azt kérdezte. Hogy mit Azt mit a main- kínált cserébe, azt kérdezte, ugye? Még küldire nincsen is. Jó, van akkor. Ez amúgy personal Nézd a quest. küldiket, persze. A Journey-t nézem. Azt írja, we refused Raphael's deal, but the devil said he will still be there if he reconsider. The offer remains open. A másik, ami izé volt az, hogy we learned that the key to freeing Orpheus from his chains in the astral prism is the Orphic hammer. It's in Raphael's possession, so tracking down his lavish abode in the hells, the House of Hope may be our best bet. Ez a personálban van. Na és hogyan tovább akkor? Hát a main küldi az, hát attól függ, mit akarunk csinálni. Kötél? Milyen kötél? Van egy Na, mindegy. kapu, amit le lehet nyitni. Elvileg Gortast kell megtalálni a main küldi szerint. Nem, mert ott bármit meg lehet csinálni, mindegyiket. A main küldire mondom, azt mondom, hogy a main küldi szerint Gortast kell Ja, de megtalálni. az mind a kettő main küldi, ezt vágod, ugye? De 3. Mennyi? De azt a Négy. másik kettőt nem tudod csinálni. Az mondja, hogy we have finally arrived in Baldur's Gate. To face the Elder Brain, we must obtain the Nether Stones from the Three Chosen. Ezt hogy folytatod? Érted? Amint, hogy akkor meg kell keresni, hogy kik a Chosenek, vagy nem tudom. Még. Nem. Mitől? Hol mindegy. Wormsrock Fortress. Hát azt lehet csinálni, hogy lemegyünk itt lentre, ahol nem voltunk még a térképen, vagy pedig itt tovább megyünk egyenesen. Ja. Vagy itt még beszélgetni lehet, ha mennyit lehet. Szerintem menjünk Szép tovább. Őrök vannak várkapuval. Hát arra kell mennie, gondolom az a hely, amit mondott, vagy írta ez journal, amit olvastam. Ja, viszont nekem akkor lehet most kell óra. Jó, akkor tartsunk Kell egy kis szaladnom. szünetet. Akkor sietek. Need something?
I've got the Oké. tools for it. Ja, akkor szünet, akkor oldok enni. Akkor Én is. szünet, akkor hozok enni. Te is? Yes. Jövét veled. Neked is. Hát ez a videó az kicsit hosszabb. Addig.